Jó reggelt kívánok minden egyes nézőnek, aki nézi ezt a videót. Szeretetteljes napot és kockáktól hemzsegő jó, jó napot kívánok. Ez itt a kockák világában újra töltve, mert gondoltam újra elkezdem a sorozatot, és hát hogy is lehetne kezdeni? Hogy is lehetne újra kezdeni egy ilyen sorozatot? Hát úgy, hogy elkezdünk survivorozni. Akkor álljunk is neki. Ugye, mint tudjuk, a Minecraft világában a túlélés úgy kezdődik, hogy először szerzünk fát. Na. Szerintem ezt a részt itt, ezt a 3 fát itt kivágom, és akkor hoppá, egy alma. Ezt itt ki fogom vágni, és akkor így beköltözünk az erdőbe. Valami potyog a vízbe. Émel sapling. Na és fiúk, hogy telik a nyár? Tudom, most ez a favágás egy kicsit unalmas, de hát kell. És ha szép házat akarunk építeni, akkor kell a fa. És mivel nincs itt miről beszélni, ezért gondoltam, felhozom a kérdést. Én például megtaláltam a szerelmet. Na. 24 fa. Hát akkor megvárjuk. Nézzük körül itt. Havastáj, erdő, szigeterdő. Hova menjünk? Először inkább öljük meg a telneket. Nem húzzál már itt! Na. Tehén! Egyébként tegnap a DM csapattal fel akartunk venni egy részt, csak mire készen lettünk a mappal, addigra már lement az összes tag, és mire megtaláltuk az újat, az új szereplőket, akkor ugye akkor már levél 325 addigra már kicsit ideges volt, hiszen elkezdtük felvenni, és utána kiderült, hogy nem vette fel Devil hangját, és így inkább most letettünk róla, úgyhogy új DM csapat résszel most várni kell. Azért is csinálom most ezt a kockák világában, hogy addig se unatkozzatok. Mert szerintem ez a rész most rohadt unalmas lesz.
Nagyobb ez a hely, mint amire számítottam. Tehén! Tisztapping a tetején. Egy olyan helyet keresek, ahol van ilyen kis bánya lejáró. Egy ilyen barlang bejárat. Mert egyszer, amikor így átmentem haveromhoz, csináltam a botrányt.